Sziasztok, én Fanni vagyok, és ebben a videóban itt van velem Csilla. és Nino. Maximum gerőm van. Ebben a játékban Anomalous Hospital, vagy valami ilyesmi a neve, fogunk játszani, és hát 3-an leszünk bent egy játékban. Gyere, Lilo, gyere. Én szépen fogok kinézni, mert megvettem egy kinézetet. Kifagytál? Ide jövünk? Játszottunk már Igen, a fejünk fölött ott volt, hogy a Shift 5-ig jutottunk el. Mert mind a meghalt 3 gyermek. Igen, amúgy Az első tényleg És, és akkor ugye én és a Lilo gyógyítunk, és a Fanni a kamerás, meg a ugye? Uh-huh. Oké. Lehet, hogy el fogom cseszni. Na. Csilla, milyen? Vettem kinézetet! Nem, csak mi vagyunk szegények. Hogyha én 72 szanitiról indulok. Én 75-ről. Mert melyik a Lilo? Én 72-ről. Fanni, nézd meg. Lilo, várja. De itt még nincsen kamera. Ó, mama. Ja, tényleg már esünk. Ja, tényleg itt nincs. Lilo, te melyik helyen lennél inkább? Szerintem a Lilo legyen ott a Én itt room 8-as szobák környékén. Oké. Az még be van zárva. Én a 1-től Ó, 5-ös jó, oké. leszek, mert Jó. Majdnem leraktam a Lilo. megyek a room 1-be. Első roomba megy. Jó, room 1-be megy. Én is megyek. Room 1-be megyünk. De Lilo, te még ne gyere, majd már amint én egyedül. De Csilla, menni fog több is. És akkor... Megpróbálom. Amúgy én egyet véletlen úgy öltem meg, hogy a Lilo nem segített, hogy nem mondta el, hogy ő melyiket rakta már bele. Csinálom én. Igen. Pumpkin benne van Lane. egy gyógyszer, de igen. Jó. És nyak lett. Harmadikat én nem tudom, hogy halt meg. A harmadik az meg, ugye a támadás volt Ja, igen. és akkor 9 másodperce volt az életbe. Jó. Igen, És úgy halt meg. ezt megmentettük. Room 2-be megy. Room 2. Egy páciens van. De amúgy ez lehet, hogy úgy gyorsabb lenne, hogyha a Lilo az egyik páciens kezelni, én a másik. Ez úgy nem lenne jó. Igen. Igen, az úgy tényleg jobb lenne. Egy páciens van. Jó, akkor Lilo, azt most te intézed. Jó, ezt kezelem. Fanni, menj vissza. Én addig jövök ide, és hiszem, hogy És várjál, tartalékoljuk a kávét. Ne ígyunk meg, hogyha raktam izét. Igen, én nem iszom meg, raktam. Egy páciens van. Megmentettem egyet. És az van, hogyha sok páciens jön, 4. nap, akkor mindenki, nincsen semmi, mindenki megy ahhoz, akinek a legkevesebb ideje van, és aki befejezte, oda... Dr. Harlow. Hola. Hola! Keep working. I will fix Lemerül a fele, a tablet. Jó, oké. De miért akarjuk behúzni? Már most javítottam meg. Kicsit. 2-0-0. És a best, az szerintem a Csilla lesz. Vagy nem, nem tudom. Excellent, és best az pro. De Miért én vagyok ezzel? Te vagy a best. Én alig csináltam valamit. Pont se csináltál, de mindent nyomunk. Na, nem beszélünk csúnyán. Ez anomália, rángos gyerek. Jó, oké. Eleve nem. Második napnál tartunk, az már az első anomália. 3 betegünk van. Vagy nem? Vagy ez nem azt jelzi? Ez is anomália. Nem biztos. Kamerába?
Van kamera. Ez nem azért jött. De Az egyik kamera izé. Igen? Lányok, lányok, ez izé. Úristen, veri a fejét. Lányok, ez az, hogy 3 kliensünk van. Az, hogy 3. Ja! De ez azt jelenti, Fanny? Az, hogy még 3-an vannak. Húzz innen! Menj el! Fanny, intézed. Elhúzott. Lilo, én ezt most én kezelem le. Oké. Akkor én is segítek. Jó. Lilo, én ezt most Jó, megcsinálom, akkor itt te csinálod. Oké, jó. Felváltva. Akkor ez úgy szép lesz. Kettőben fogunk. 2 kamera rossz, haló? 2 kamera rossz, nem jó. Két kamera... az baj. Check-in. A check-in az rossz. Várjál. A check-in az nem az, ahol most mutatja. De. Jaj. Jön már tüzes! Jó? Jó. Egy kamera jó. És akkor még melyik? Jónak néz ki. És akkor még egy Szerintem kamera. ez jó. Ez neki. Jaj, véletlen elhalkítottam magamat. Sorry. De hol vagy? Itt vagyok, csak megjavítottam a kamerákat. Megjavítottam a kamerákat. Jó, ügyes. Új... Jött új patyás újra? Kérem? Jó, Lilo, azt most te fogod le. Igen, de én most... Jó, rendben van. Menj a következőhöz, menj a következőhöz. Jó, te rendben Vajjaj, vagy. rendben, nem Isten, Igen, ő rendben van. ebben nem megyek be, bocsánat, ebben nem megyek be. Miért? Ott van a plafon azért. Lilo, akkor csak ne nézz föl! Lilo, ne akkor nézz ne föl a nézz föl! plafonra. Ne nézz föl a plafonra. Oké. Megpróbálom. Ez nehéz lesz. I got room 5. Csilla, menj a Menjek az roomot be. ötösbe. Jó. Ez nagyon para. Nem megyek az ötösbe, nem megyek az ötösbe. Nem megyek az ötösbe. Anna, nem tudom, mit kell csinálni. Lilo, nézd meg, mi van az ötös alatt. Ötös ágya alatt. Fanny, intézed ezt? Most. Végre felnézhetek a plafonra. Fanny, most kivételesen intézed? Uh-huh. Igen, intézem. Szerintem oda nem kell rálépni. Egy páciens. Ja nem, vége. Első napnak vége. Azt gondolom azt jelzi. Nem. Csilla, a shiftek azok. De jó. Visszahívhatom a Lilót. Az a kettőkkel. Jó. Melyik kettő? Jöjjed már. És a szemcsepp. Újra menjünk páciens. Szemcsepp, és akkor plusz még... Melyik? Jó. Jó, oké, megcsináltam. Jön a doktor. Mi történt? Az 5-ös szoba az veszélyes, ott ne lépjetek rá a pirosra, jó? Jó. Mert az Miért? veszélyes, az veszélyes, ott behúzhat az ágy alá. Ó, jaj, ott már láttam videóban. Úgy nézek ki, nem? De, Good. mert egy anomáliát úgy látszik beengedtünk. Ó, én vagyok az! Nem tudom, hogy ki volt ez az anomália. Shift 2. 3. Rendben van. De jó. Mit csinálj? Lilónál már megint megszakadt.
Fanni, amúgy jól csinálni. Jó, Bocs. majdnem jó. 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 Nagyon jó ennek a hányérnek a... Szia, Tamás! Kettőben megyek a room 2-be akkor vele. De nem én, mert nem én intéztem el az előzőt. Oké, jó, igen, tényleg. Úristen, ez rossz. Miért? Jaj! Ne zárja már ki vele! Ó, Hányosat van itt írja mindenkinek? nekem 54. 67. Nekem 61. És senki nem mondja ki. Most már 66. Ó, A szekcióban úgyis fogják írni. kamerákon jó. Ó. Jó. Nálam... Jó, nálam most... Oké, jól néz ki. Igen, jól néz rá. Nevermind. Szereted a kamerát? Igen, szereted a kamerát? Akkor jó lesz. Amúgy én csak megmutattam a lányoknak a játékot, és a Csilla az nem akart ebben játszani. Azt mondta, hogy én abban biztos nem. És amikor Én játszottunk, erről láttam videót, ezt nem tetszett. és amikor meg Hova mi megy? elkezdtünk játszani, Ez hova akkor megy? meg izé. Ez hol Egy a... szobába. Jó, jó. Akkor annyi maradni. Bejövök vele. Na, Kávét kifogyasztottál? Én mert 45-ös volt a Sonic. nekem most 59-es a Sunny Team. Nekem 52-es. Jó. Jó, a képed nice. Megcsináltam ki. Megiszni. Most szuper. Jók vagyunk. És egy medkit kell még. Jó. Megmentettem. Nice. Megy valaki más is. Nice. Na, ez nehéz most. Jaj. Igen, jól néz ki. Jó, jó a room 5. Oké. 5-ös szoba. 5-ös. Most van valami. Ó, hát oda nem tudok bemenni. Miért? Itt van ez a piros izé. Arra ne lép rá. Csak annyi. Igen, de nem lehet. Úgy nem lehet megcsinálni. De átmész az ágyon, te. Én is azt csináltam. Jó, rendben van. Skoro. Jöjjek, Lilo? Nem kell. Várjatok, room 6-ba megy. Room 6-ba megy az illető, azt meg én majd megcsinálom. Nem, megyek én a roomhatba. De nem az, a room 5-öt. Room 5-öt majd én megcsinálom. Kell az. Neki? Mezkid. Hova megy roomhat? Aha. Jó, megcsinálom. Várjál, ne csinálj semmit. Jó. Ó, hogy ez ilyen? Jaj, ahhoz szerintem csak a Lilóért. Lilo, a room 6 az csak te értesz. Lilo a roomhatba. Ja, jó. Megyek a room 6-ba. Mert ahhoz csak te értesz. Igen, ahhoz csak én értek, király. Te csinálod a 6-ost, a 8-asig az összeset. Én csak a 1-től 5-ig értek hozzá. A room... Oké. A 6-tól 8-ig azt kicsit értem, de nem nagyon. Egy páciens van. Na. Megcsináltam. Ilyen gyorsan. Oké. Na, mégis csinálod. Fanny, te szerintem maradok passzéseknél. Kész vagyok vele, megcsináltam. Egy termó kell. Termó. Csillag, neked mennyi van? Nekem van szerintem minden. Lilo, neked mennyi van a sanitid? 55.
Jó. Akkor Fanninak van a legkisebben, akkor most a Fanni iszik, utána a Lilo esik. És megcsináltam ezt. Készarom, És még van egy várjatok. ez komoly. Hol? De mikor ezt írja ki, nincs egy se, akkor már csak az orvos. Az előbb is írta ugyanezt a második nap Ja, végén, mert ez nem az. és az orvos Nem, jött az a nem. paciens. Azért, mert akkor ment ki az utolsó páciens. Paciens. Romadból kiment? Még nem. Vigyázz! Jön egy szörnyetek! Csodalátok! Nem vagyunk itt. Mit csináljak? Jó. Megöltem. Maradt 12 Sunny Team. Akkor Fanni megint csak a kávé. 17 Sunny Team maradt. Ajajaj. Ebben harcolni kellett, mert úgy látszik, hogy egy de ebben nem volt amúgy semmi baj. Some patients may seem Fanni szerintem vegyél kávét a Unstoppable. bukszért. És vigyed föl. Várd a kávét meg. Ne várja meg, mert alig van Sanity. addigra meg fogok halni. Addigra meg fog halni, mire lesz kávé. Nem. Hát 20 jó. Megvetted. 31 Sunny Team van. 4, 0, 0, 0. Good. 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 Újra én voltam most. És megint a Lilo. Igen, de én öltem meg az anomáliát. He. De egyszer sem voltam. Még ilyen Kamerákat csekkolom, semmi sem. De én annál néztem a kamerát, és nem volt semmi. Lilo, azt meg innen kezdem. Lilo. Mi nem úgy volt, hogy ezt én csinálom. Ehhez ki megy? Ehhez. Ehhez én megyek most. Ja, oké. A Ró megy. Jézusom, az agyam, hogy... Csilla, nézd, hogy az Oké. agyam mit csinál. Jól néz ki. Itt egy trutymák. Lilo. Azt takaríts! Most nem kezdek. Nem tudom, hogy kell feltakarítani. Nézem a kamerát. És amúgy az, hogy Az nem jó! Nem jó, Lilo! Az nem jó! Így kinyitotta így a száját. Az nem jó. Azt láttam. Az nem volt jó. Az nem volt jó, kinyitotta így a száját. én nem láttam azt. Jó ez? Hát most igen. Mert Lilo, azt te nem láttad, de én a kamerában így láttam, pont amikor mondta, így kinyitotta így a száját. Majd a felvételen látod. De abból most akkor te fogsz megküzdeni. Mi? De hogy kell megküzdeni vele? Hát így nyomsz rá hosszan. Mert ott van egy ilyen gomb, és akkor így, Nekem csak akkor ugyanúgy meg leviszünk. fogok halni. Mi? 51-es, aztán kimelelve. Ó. Nekem 29-es. Ezt megkaphatom, ezt a kávét. Ezt a kávét megkaphatom. Lilo, megy a sárga a 6-os, 8-as helyre, és megy a 8-asba helyre. Nem, a 6-osba megy. Hatos helyre kell mennem. Aha. Fanny, te hova mész? Igen, én is a hatos helyre. Szerintem ez nyitotta ki a száját, úgyhogy én innen megyek. Most koncentrálok. Zöld, kék, világos, kék, Őt zöld. nem szolgáljuk. Zöld, kék, Mi? világos, zöld. Kész. Aki kinyitotta a száját, nem fogjuk kiszolgálni. Az a baj, hogy ő van szerintem a room 6-ba. Nem. Nem, Nem? nem ő a sárga, ugye? I don't know. Ilyen drog. Úristen, itt van valaki! Kinyitotta a száját, és ilyen szar. A falhoz álcázza magát.
Ott van. Balra tőled. A romhattal szemben. Jaj, ez olyan volt, mint a izébe. Azt mondta, hogy rám. Látom a romhatosat. Rendben van? Még azért nézem, mert az előzőnél Nem a jó. romhatos szakadt ki, és Nem vagy jó. Kinyitott. amúgy Csilla, az előzőnél, láttad? amikor elszakadt Ezt így csinálta. Valaki, amúgy, amikor elszabadult, tudjátok valamelyik, és nagyon lement valami neked az idékben, nem tudom már melyikötöknek. Az a nekem. romhatból szakadt meg, ami után megcsináltam. Igen, az a... Rom 8-ba, valaki Rom 8-ba. El kell oltani ott a tüzet, he? Én nem tudom, hogy ezt hogy kell, úgyhogy nem nézzetek. Mi van? Fekete szörny. De oltsd el a tüzet. Csilla! Megégtem! Ó, Volt 40 valamennyi, volt 40 valamennyi szanitim, most meg van 30. de várjál, Lilo, az jó. Megnézed. Ez jó, megnéztem. Én is megnéztem. Előzőt azt elküld. Valaki még mielőtt bemegy a... Nem már! De nem hiszem el. Valaki menjen Jaj. oda, mert nekem le fog égni a szanitim. Lilo, neked mennyi szanitid van? Nekem 47. 53. Akkor te is Csilla. És akkor te is csinálj. Azt sem tudom, hogy a fasz. Jó, bocsánat. És hogy kell amúgy eloltani a tüzet? I don't know. Nincs ilyen tűz. Az egy komoly. De miért nem lehetett eloltani? De amúgy itt van a izé. Csilla, menj már be érte! De itt a szar, ha nem lennétek vakok. Au, au. Csilla, menj már be érte! Ah, Mit volt fejted? Meg fog dögleni. nem fog megdögleni, mert oltom a tüzet. Amúgy akkor kell venni az oltót. A Rom 8-ba megy. Hát most Akkor valaki onnan... ez nem volt. Úristen, ez behány. Gratulálok, Csilla megölt. Jól van, Fanni! Ha tűz van, menj le a szanitim, és meg kell mentenem. Megfogod és rá kiviszed. Jó, igen, de előtte el kell oltanom a tüzet, hogy ne halljak meg. Fanni, azért legyen agyad. Azt meg kellene szerintem. Nem tudom, hogy hol van az a kamera. Kinek hányos a szanitie? 25. 45. Akkor én iszom most kávét. Mi van? Nem látod a szanitimet? Bro. Nekem 22 volt. Ja? Jó, oké. Szóval sem. Mert hányasba megy? Jó, ezt csinálom én. De most aki a Rom 8-ba ment, az... Az hol van, aki a Rom 8-ba ment? Az meghalt. Lilos? Nem halt meg. A Csilla megy máshova. Mi van? Nem, meg fogok halni. Meg fogok halni, 19 szanitim van. Ó, bro, az nem jó. Én az eleje óta nem ittam kávét, egyet sem. Hát én nekem most muszáj vennem. Sandwich. Én nem fogom ezt a 100 valamennyi másodpercet kiverni. És egy medicin. Fanny, ez jó? Igen, ez jó. Jó, van, nem sem. Ja, nem ilyen medicin, úristen, majdnem rosszat adtam neki. Jó, majdnem rosszat adtam neki. Majdnem mediket adtam neki medicin helyett. Ja, itt van az a rossz kamera.
Lilo, room 6. Room 6. Oké. Skinwalker. Melyikben? Skinwalker. Melyikben? Hol? A room. Nézzétek ott. Arra. Ott. Itt. Gyere. Menj ott. Ahol De nekem tudod mennyi van? Hát ez már lehetetlen Hát, volt. Pedig én már nyomtam. Én is. Hanyadik napnál tartunk? Csíra gyerek. Hanyadik nap tartunk? Úgy belerúgnék a... Köbben negyedik nap ugyanez volt. 2 nap. Negyedik nap meghalt a harmadik ember, és nem tudom. Én úgy belerúgnék egyet a fejébe, hogy többet nem merne visszajönni a világba. Menjen és soha ne gyere vissza. Annyi az lehet, hogy nem török. Mi? Amúgy lehetne, hogy közelebb hozod ezt. De valaki nem ment valamelyik. És nem rakod a töltőmre a tabletet? A room 6. Fanni, nem zavar? Bocs. Van valaki a room 6-ba. De azt... Azt te neked kéne kezelned. Igen. Hogy nem Zöld, sárga, piros, kék. De most olyan jó, hogy én odafutottam, elkezdtem nyomni, és erre meg megöli. Igen, én is elkezdtem nyomni, csak én később. De Lilo, azt nem gyógyítottad meg? Melyiket? A room 5-öset. 5-ben volt. Nem. Bandage és drop. A room 4-eset gyógyítottad, Lilo? Igen. A room 5-ben mikor ment? Nem tudom. I don't know. Azt szerintem oda spawnolt random. Mert hogy én nem emlékszem, mikor ment a room 5-be. Itt maradok ezzel, mert... Ne, most dolgozik mindenki. Ne! Újra atakkoltak. Most mindenki rohan oda, hova kell. Oké. Mindenki készen légy. Készüljünk egy szobába. Készüljünk be. Az első szobába készülök. Én a 2-es Fanni menj a 3-asba. Jönnek. 1-es, 2-es, 3-as. 2-es. Gyertek. Valaki menjen a 8-asba. Valaki menjen a 8-asba. 8-asban. Jaj, nem, valaki ég! Skywalker. Stalker volt. Én meghalok. Meghalok. Jaj, ne, neked valami krém kell. Mi az a krém? Nem adok. Jó, oké. Nem figyelj. Jó, megmentettem. Én az utolsót csinálom. Jaj, nem, az a room 8-ban van! Nem hiszem el. Mit kellett csinálni? Valaki megveszi azt, hogy mindenki felélegjen. A Fanni, mert neki van annyi robuxi, nem? Már nincsen. Aj. Jó, lépjünk ki, és akkor lépjünk be egy szerverbe, és akkor köszönjük el. Nem. De. Már voltunk, hogy újra kell. Én nem kezdem. Én sem. Lépjünk be egy szerverbe, és köszönjünk el a videóból. A room 5-ig jutottunk, mint előzőleg. A room 5-ig? Lilo, gyere. Shift-ig jutottunk. Azt mondom, hogy a Shift 5 az nehéz. Mi előzőleg az előző körben, nem ebbe, amit most videóban játszottunk le, hanem amit azelőtt játszottunk le, ott azért haltunk meg a 5. nap, mert Ugyanez volt. ugyanez volt, csak több ember jött. Vagy Én 4. soha többé Több. nem lépek be a 8-as szobába, mert már 2 embert is öltem meg ott. Azért, mert konkrétan ugyanúgy néz ki, 2 darab ilyen zöld
zöld cucni, és mindig összekeverem őket. És így nem tudok. Mindegy, köszönjünk el. Ez a videó ennyi is lett volna. Ha szeretnétek ebből a játékból még tartalmat, akkor